Megkezdenénk hivatalos programunkat. Egy verssel szeretnék visszajönni. A kubai nép lánglelkű fia, a forradalmán szabadságharcos José Martí emléke előtt. Petőfi Sándor, egy gondolat bánt engemet. Egy gondolat bánt engemet, ágyban párnák közt halni meg. Lassan elvadni el, mint a virág, melyen titkon féreg fogarák. Vagy elfogyni lassan, mint a gyertyaszár, mely elhagyott üres szobában magányosan áll. Ne így halált adj Istenem, ne így halált adj én nekem. Legyek pa, melyen villámsút keresztül, vagy melyet szélvíz csavar kitövestől. Legyek kőszép, melyet magas valamibe eget földet rázó mennydörgés dönt le. Ha majd minden rabszolgani rám, hát megunva a síkra lép, pirosló arccal, pirosló zászlókkal, zászlókon eme szentjes szóval, világszabadság, és elharsogják kelettől nyugatig, és az zsarnokság velük megütközik. Ott tessem meg én a harc mezein, ott folyjon ki ifjúi vér a szívemből, hajkam örömteli végszavaz endül, nyelje azt a acéli zörej, trombita hangja ágyú dörej, holttestemen át fújó paripák száguljanak a végső diadalra, és ott hagyjanak engem összetiporva. Ott szedjék össze szétszórt csontjaimat, a jő a nagy temetési nap, hol ünnepélyes lassú gyászzenével, hájkoros zászlók kíséretében a hősöket egy közös sírnak adják, akik érted haltak, szent világszabadság. Szeretettel köszöntök mindenkit, tisztelettel köszöntöm a vendégeinket. Juliano Vázquez Moreno urat, a Kubai Köztársaság Magyarországi nagykövetét. José Ramón Rivero González urat, a Venezuelai Bolivár Köztársaság Magyarországi nagykövetét. Maite Molla asszonyt, az Európai Baloldal titkárságnak külügyért felelős tagját. Kupi László urat, a Latin-amerikai Társaság tagját. Első előadó, Juliano Vázquez Moreno úr, megkérem a nagykövet urat, hogy tartsa meg a... Compañeras y compañeros, saludo a los ponentes de este encuentro, al Partido de Izquierda Socialista que organizaron el mismo y otras organizaciones presentes, y saludo especial al embajador del hermano Venezuela, demás invitados. Tisztelt barátaim, üdvözlöm a mai eseményen felszólalókat, üdvözlöm a Magyarországi Munkáspárt 2006 tagjait, és akik ezt a találkozót szervezték. Üdvözlöm a testvéri Venezuela nagykövetét és további vendégeket. Que nos disculpen por la vestimenta, que es un poco protocolar, pero es que hay otras actividades. Vengo de una anterior y después tenemos ambos otras actividades oficiales. Elnézést kér a ruházatáért, csak más eseményről jöttünk, és ezután más eseményre is megyünk, tehát azért öltöztünk. Y bueno, en el caso nuestro, vamos a hacer algunas explicaciones muy resumidas sobre aspectos internos de Cuba y externos. A mai előadásunkban szeretném megismertetni önöket Kuba a jelenlegi helyzetével, talán nem sok mindent, vagy nem jól tudnak mindent a sajtóval. Una primera parte yo voy a leer en español lo que hemos redactado y la señora Nora lo dirá en idioma húngaro. Először felolvassuk azt a szöveget, amivel készültünk, utána akkor én ezt magyarul elolvasom önöknek. Con los descansos correspondientes. A megfelelő kis szüneteket hagyva. Bien. En las últimas sesiones del Parlamento cubano se han abordado con sentido de la urgencia y sin prejuicios los problemas de nuestra difícil cotidianidad, como la producción de alimentos, la generación eléctrica, la disponibilidad del agua, la delincuencia, la creciente inflación, los precios abusivos, sino que lo hemos hecho sin abandonar
asuntos pendientes de carácter estratégico. No podemos olvidar nunca que los enemigos de la nación cubana apuestan a fracturar la unidad nacional de Cuba, a separar al pueblo de su gobierno. La fuerza moral del partido, la organización, la planificación, la preocupación permanente de un gobierno cuya principal misión consiste en garantizar salud, educación, alimentación y servicios públicos gratuitamente a algunos y otros al menor costo posible, bajo las terribles condiciones de un bloqueo reforzado y la inclusión del país en una lista infame de patrocinador del terrorismo que busca boicotear cualquier posibilidad de recuperación económica, cerrando todos los accesos a posibles ingresos y oportunidades de financiamientos. Es muy perversa esa política, que no se limita al espacio económico y financiero. Se sabe que la mayor fuerza de Cuba está en su pueblo y en su resistencia. Por eso también nos atacan sembrando matrices de ingobernabilidad, Estado fallido e inseguridad ciudadana. Los largos años de este gigantesco factor externo gravitando contra el desarrollo del país coinciden en el tiempo con una fuerte tendencia a la profundización del capitalismo neoliberal, que ha empujado a la humanidad a los mayores grados de desigualdad y exclusión social jamás conocidos, mientras Cuba iba a contracorriente tras un proyecto de justicia social. Repito, un proyecto de justicia social. Lo más cómodo hubiera sido abandonar la batalla, sumarse a la corriente global, renunciar a ese proyecto y sálvese quien pueda. Pero elegimos el camino más difícil, el camino más digno. A kubai parlament legutóbbi ülésein nyíltan és őszintén néztünk szembe a mindennapi életünk kihívásaival. Ezek a következők: az élelmiszeripari termelés, az áramtermelés, vízellátás, bűnözés, a növekvő infláció és a magas árak. Mindezt úgy tettük, hogy nem hagytuk figyelmen kívül a függőben lévő stratégiai jellegű kérdéseket. Soha nem feledkezhetünk meg arról, hogy a kubai nép rossz akarói megpróbálják megmondani a nemzeti egységet, elválasztani a népet a kormányától. A párt erkölcsi ereje, a szervezettség és a tervezés. A kormány állandó feladata az egészségügy, az oktatás, az élelmiszer és közszolgáltatások biztosítása, egyeseknek ingyen, mások számára a lehető legalacsonyabb áron elérhetővé tétele. Az egyre fokozódó embargó, és mivel Kuba felkerült a terrorizmus támogató országok hírhet listájára, a gazdasági fellendülés minden igyekezet ellenére lassú, és nehéz a hozzáférés a lehetséges bevételi és finanszírozási lehetőségekhez. Ez a politika nagyon méltatlan, és nem korlátozódik csak a gazdaság és pénzügyi szférára. Köztudott, hogy Kuba legnagyobb ereje az emberekben és az ellenállásukban rejlik. Ezért is támadnak minket a bizonytalanság magvainak elvetésével. Ha az emberek bizonytalanok, megnyug az állam is. Az ország fejlődése ellen munkálkodó külső erők hosszú éveken át egybeestek a neoliberális kapitalizmus megszilárdulásával, amely az emberiséget, az egyenlőtlenség és a társadalmi kirekesztés valaha ismert legnagyobb fokára sorolta. Ekközben Kuba a társadalmi igazságosság megvalósításáért küzdött áron szemben. A legegyszerűbb lett volna feladni a harcot, csatlakozni a globális áramlathoz, lemondani erről a projektről, és mindenki oldja meg, ahogy tudja. De mi a nehezebb utat választottuk, és ez a legméltóságteljesebb. Compañeras y compañeros, como ya hemos dicho, la guerra económica, comercial y financiera de los Estados Unidos, particularmente su extraterritorialidad, la crisis económica mundial y la lenta recuperación post-pandemia, es decir, después de la COVID-19, unido a los impactos de conflictos bélicos, continúan siendo los principales obstáculos para la implantación de la estrategia de reanimación de la economía en el corto, mediano y largo plazo. A pesar de estos obstáculos, el informe de la economía y la liquidación del presupuesto en el primer semestre en Cuba, es decir, de este año, dice que las medidas de implementación, sin llegar todavía a los resultados esperados, indican una muy ligera
tendencia a la recuperación de la economía. Cada medida tiene riesgos en su aplicación. Por eso, insistimos en que su implementación siempre tome en cuenta el tratamiento a dar a las personas y familias en situación de vulnerabilidad, es decir, más vulnerables, para evitar en ellas impactos negativos. Gracias al esfuerzo y la consagración de los trabajadores del sector eléctrico, se han realizado actividades para mejorar las condiciones. La recuperación de la industria turística, que sigue impactada por la inclusión de Cuba en la lista del Departamento de Estado de los Estados Unidos de país patrocinador del terrorismo, y otra relacionada con la logística, el combustible y la energía. No logrará Cuba este año los 3,5 millones de visitantes proyectados para el 2023, pero muestra un ritmo de crecimiento que debe superar todos los indicadores del año 21 en comparación con el año 22, gracias a la recuperación del destino Cuba en países emisores estables durante la etapa prepandemia. Por otra parte, se ha iniciado el rescate de la intervención y ampliación del mercado cambiario. En cuanto a la inversión extranjera, como resultado de las visitas oficiales de los últimos meses, se establecieron las bases, proyectos y programas mutuos de inversión en varios sectores. Se adoptan medidas e incentivos para fomentar más el uso de los medios electrónicos. Kedves barátaim! Az USA gazdasági, kereskedelmi és pénzügyi háborúja, különösen a háború másik országba helyezése, a világgazdasági válság, a pandémia, valamint a háborús konfliktusok hatásai továbbra is a fő akadályi a gazdasági fellendülésnek rövid, közép és hosszú távon. Ezen akadályok ellenére az idei év első felében a gazdaságról szóló jelentés megállapította, hogy a végrehajtott intézkedések, bár még nem érik el a várt eredményeket, enyhe fellendülési tendenciát jeleznek. Minden intézkedés kockázatokkal jár, ezért ragaszkodunk ahhoz, hogy a végrehajtás során mindig figyelembe vegyék a nehéz helyzetben lévő embereket és családokat, ne érjék őket negatív hatások. Egy példa, a villamos energia ágazatban dolgozók erőfeszítéseinek és elkötelezettségének köszönhetően jelentősen javultak a körülmények. A turisztikai ágazat fellendülése, amelyet továbbra is negatívan érint Kuba, a terrorizmus támogató országok listáján való szereplése, logisztikával, üzemanyaggal és energiával kapcsolatos egyéb tényező, a turizmus nem érte el az évre tervezett 3,5 milliós látogatottságot, de olyan növekedési ütemet mutat, amely meghaladja a 2021-es, 2022-es összes mutatót, köszönhetően a kubai desztináció stabilitását a pandémiát megelőző időszakban. Ami a külföldi befektetéseket illeti, az elmúlt hónapok hivatalos látogatásainak eredményeképpen a különböző ágazatokban létrejöttek megállapodások, projektek és kölcsönös befektetési programok. Intézkedéseket hoztak létre az elektronikus média szélesebb körű használatának érdekében is. Para impulsar el desarrollo económico, se ha trabajado en equipos multidisciplinarios de expertos del sector académico, economistas, funcionarios y directivos de los organismos globales de la economía en la identificación de las distorsiones del modelo, definiendo sus causas y condiciones estructurales, lo que ha permitido diseñar una estrategia gradual para avanzar en la estabilización macroeconómica durante el segundo semestre de este año y el primero del año próximo. Ese programa debe permitirnos corregir progresivamente los desbalances macroeconómicos, el manejo y asignación de la divisa en función de las prioridades del desarrollo del país, incrementar la producción de alimentos agropecuarios y bienes industriales, la transformación de subsidios, el desarrollo del mercado cambiario, la recuperación de los ingresos en divisas y los sectores exportables. Se trabaja igualmente en la actualización de las normas jurídicas para los actores económicos no estatales, fomentando su rol en la estrategia de desarrollo económico del país, la producción nacional, la sustitución de importaciones, su contribución al desarrollo territorial y la generación de empleo. Aunque incipiente,
se logra una mayor participación directa del sector no estatal, es decir, el sector privado, en la producción nacional y el encadenamiento con las industrias nacionales, generando ahorros en la contratación de materias primas y productos intermedios, en línea con la estrategia de desarrollo del país, actuación que se va a incentivar y potenciar. Esta actividad se ha desarrollado con mayor dinamismo en el sector de la producción de alimentos, es decir, la pequeña empresa privada se ha ido desarrollando más en la producción de alimentos. La importancia de hacer uso de las medidas y resoluciones aprobadas y de aprovechar las opciones que ofrece la autonomía municipal y el necesario fortalecimiento de la empresa estatal socialista. Eso no significa que consideramos agotados todos los debates. Nos queda una extraordinaria reserva de posibilidades en el pueblo, pero ante todo debemos consagrarnos a crear riqueza, en primer lugar produciendo alimentos. La aprobación de la política para la atención integral a la niñez, la adolescencia y juventudes como parte de la voluntad de fortalecer los derechos de la población más joven, por cuanto apoya sus aspiraciones y sueños, es un importante paso. Reafirmamos la voluntad de desarrollar la gestión de gobierno mediante políticas públicas y que el proceso de creación normativa sea cada vez más participativo y democrático. A gazdasági fejlődés újraindítása érdekében a tudományos élet szakértőiből, közgazdászokból, köztisztviselőkből és a globális gazdasági szervezetek vezetőiből álló csoportok dolgoztak a modell változóinak azonosításán, a strukturális feltételek meghatározásán, ami lehetővé tette egy fokozatos stratégiai megtervezését a makrogazdasági stabilizációban való erőlépés érdekében az idei év második felében. Ennek a programnak lehetővé kell tenni a makrogazdasági egyensúlytalanságok fokozatos korrekcióját, a valuta kezelését és elosztását az ország fejlesztési ütemének megfelelően, a mezőgazdasági és ipari termékek termelésének növelését, a támogatások átalakítását, a devizapiac fejlesztését, valamint a devizabetétek és az exportképes ágazatok helyreállítását. A nem állami gazdasági szereplőkre vonatkozó jogi szabályozás is folyamatban van, elősegítendő így az ország gazdaságfejlesztési programját, a nemzeti termelés, az import, a területfejlesztést és a munkahelyteremtést. Bár kezdetlegesen, de megvalósul a nem állami szektor közvetlenebb részvétele a hazai termelésben, az állami iparágakkal való együttműködés megtakarításokat eredményezhet a nyersanyagok és a köztes termékek szerződéskötése terén, összhangban az ország fejlesztési stratégiájával, és ezt az irányvonalat ösztönözni és erősíteni fogjuk. A legdinamikusabb növekedés az élelmiszeripari ágazatban tetten érhető. A jóváhagyott intézkedések és határozatok, valamint az önkormányzati autonómia adta lehetőségek kihasználása mind a szocialista állami vállalatokat erősíti. Ez azonban nem jelenti azt, hogy minden problémát megoldottnak tekintünk. Az emberekben még mindig rendkívüli lehetőségek tárháza rejlik. De mindenek előtt a jólét megteremtésének kell szentelni magukat, legfőképpen az élelmiszertermeléssel. A gyermekek, serdülők és fiatalok felkarolása és az erre vonatkozó politika a fiatalkorú lakosság jogainak megszilárdítását jelenti. Fontos lépés ez, mert támogatja törekvéseiket és álmaikat. Megerősítjük azon szándékunkat, hogy a kormányzás a közpolitikán keresztül fejlesszük, és a politikai döntéshozatali folyamatot egyre inkább személyesebbé és demokratikusabbá tegyük. Antes de entrar a decirles algunas palabras con respecto a la política exterior cubana, Mielőtt a szöveg további részével folytatnánk, egy kicsit a kubai külpolitikáról quiero beszélni. mencionarles brevemente Röviden egy pár szót szeretne szólni. una reciente declaración del Ministerio de Relaciones Exteriores de Cuba. Egy nemrégi határozatot, amit a kubai Lo külügyminisztérium voy adott ki. a leer muy concretamente, El fogja olvasni ezt, és a lényeget megpróbáljuk belőle. porque sé que la prensa ha divulgado mucho esto en estos días.
Mert lehet, hogy a sajtóban nem egészen így szerepelt az Y utóbbi además időben. ha dado informaciones falsas. Lehet, hogy hamis információkhoz jutottak, úgyhogy szeretnénk ezeket az információkat helyretenni. La declaración de Cuba dice lo siguiente: De hát ez hangzik el a hivatalos közleményben. Cuba enfrenta operaciones de trata de personas con fines de reclutamiento militar. Kubának abban kell szembenézni, hogy emberek felvesznek fiatal embereket, hogy elvigyék őket a háborúba. El Ministerio del Interior de Cuba detectó y trabaja en la neutralización y desarticulación de una red de tráfico de personas. A belügyminisztérium igazából megtalálta, már dolgozik az eseten, és lokalizálták is az illetőket, tehát konkrétan embercsempészet a vád ellenük, Que opera desde Rusia para incorporar a ciudadanos cubanos allí radicados. akik Oroszországba és azon keresztül megpróbálnak kubai állampolgárokat bevonni ebbe a háborúba. E incluso algunos procedentes de Cuba. Néhány szervező ezek közül kubai. Y esto a las fuerzas militares que participan en las operaciones bélicas en Ucrania. És az a cél ugye, hogy részt vegyenek ezek a fiatalok az ukrán-orosz konfliktusban. La declaración apunta que se han neutralizado estos intentos Kijelentették, hogy ezeket a törekvéseket, vagy ezeket az eseteket sikerült visszafolytani, y se han iniciado procesos penales a las personas involucradas en estas actividades. és megindult ellenük a büntetőeljárás. Se pudieron detectar 17 personas. 17 emberről van szó, akik Y en Cuba se detectó dos personas que se dedicaban a este tráfico ilegal. Tehát Kubában már 2 embert konkrétan elkaptak, aki ebben a tevékenységgel foglalkozott. Los enemigos de Cuba promueven informaciones distorsionadas. A Kuba ellenségei azonban ezeket az információkat falsan mutatják a híradásokban. Que buscan empañar la imagen del país Ugye így nyilván az ország imidzsét, képét akarják rombolni, y presentarlo como cómplices de estas acciones. és ugye így Kubát úgy akarják bemutatni, mint Oroszország társa. Cuba rechaza estas acusaciones categóricamente. Kuba elutasítja természetesen ezeket a vádakat. Cuba tiene una firme y clara posición histórica en contra del mercenarismo. Kubának egyértelmű és szilárd álláspontja van az ilyen típusú tevékenységekkel szemben. Y desempeña un papel activo en las Naciones Unidas en repudio de esa práctica. És az Egyesült Nemzeteknél is ugye egyértelműen kiáll ennek a tevékenységnek. E incluso apoya muchas iniciativas en ese foro, es decir, en Naciones Unidas. És természetesen minden ilyen irányú tevékenység felgöngyölítése mellett áll. Debe quedar bien claro que Cuba no forma parte del conflicto bélico en Ucrania. Tehát szeretném még egyszer leszögezni, hogy Kuba nem vesz részt Ukrajnában a harcokban. Está actuando y actuará de manera enérgica contra quien desde el territorio nacional participe en cualquier forma de trata de personas. Természetesen fellép és fel is fog lépni nagyon erősen, hogyha a saját területéről van szó, de ez, hogy más ország területén háborúba lépjen, erről szó sem lehet. Es decir, la trata de personas con fines de reclutamiento o mercenarismo para que ciudadanos cubanos hagan uso de las armas contra cualquier país. Tehát ilyenről szó sem lehet, hogy ők embereket toboroznának, hadianyagokat vinnének Kubából, tehát semmilyen fegyveres konfliktusban nem fognak és nem is akarnak részt venni. Es importante que ustedes tengan esto claro, porque la prensa ha diversado mucho esto, y esto es muy delicado. Ez egy elég friss kérés, szerettük volna, hogyha ezt önök is tisztán látják. Es conocida la posición de paz de Cuba en estos temas. És szerette volna ezt személyesen is a tudni. La presidencia del grupo de los 77 más China, es decir, los países, la mayoría que eran del movimiento, que son del movimiento de países no alineados más China, acá no hay países no alineados.
Ha a következőkben a 77-ek és Kína csoportjáról beszélünk, nem tudjuk, hogy mennyire ismerős ez a csoport. Que Cuba ostenta desde enero de este año, es decir, la presidencia de este grupo, como fruto del amplio reconocimiento internacional a nuestra política de principios en defensa de los intereses de los países en desarrollo, está reclamando de nosotros un esfuerzo diplomático extraordinario que nos honra como nación. Desde la presidencia cubana se ha desarrollado con éxito eventos en materia de educación, cultura, turismo y medio ambiente, que han logrado incentivar el debate desde el sur y ha contribuido a la defensa de los intereses de los países en desarrollo. Los días 15 y 16 de este mes de septiembre, Cuba acogerá en la capital la cumbre de jefes de Estado y de Gobierno bajo el tema Retos actuales del desarrollo, papel de la ciencia, la tecnología y la innovación. Se trata de un encuentro necesario en el empeño de fortalecer la capacidad del Grupo de los 77 en el aprovechamiento de herramientas tan importantes para el desarrollo. Hemos continuado respaldando con ellos nuestra firme posición en favor de la paz. La cooperación internacional que Cuba presta continúa desarrollándose como característica emblemática de la política exterior. Es una actividad legítima y altruista que mantenemos a pesar de la sucia campaña de los Estados Unidos para tratar de denigrar ese esfuerzo. Sin embargo, la política agresiva estadounidense continúa teniendo un efecto altamente nocivo sobre la economía. Para justificar esa política, mantiene la práctica de fabricar calumnias y emitir pronunciamientos absolutamente mendaces, lo que actualiza frecuentemente con nuevas leyendas cada vez más deshonestas. Nuestro deber es continuar denunciando esa política despiadada y a la vez progresar en el esfuerzo creativo de recuperar la economía y encaminarla sosteniblemente a pesar del bloqueo. Confirmamos el valor de la coherencia, de la dignidad, de la defensa de principios y de no ceder ante las presiones y los chantajes. A 77-ek és Kína csoportjának elnöksége, amelyet Kuba ezért januárja óta tölt be, a fejlődő országok érdekeinek védelmében folytatott politikánk széleskörű nemzetközi elismerésének eredménye. Ez rendkívüli diplomáciai erőfeszítést követel tőlünk. A kubai elnökség sikeresen szervezett rendezvényeket az oktatás, a kultúra, a turizmus és a környezetvédelem területén, melyeknek sikerült érdemi párbeszédeket elindítani a déli országok között, és hozzájárultak a fejlődő országok érdekeinek védelméhez. Idén szeptember 15-én és 16-án Havannában az állam és kormányfők csúcstalálkozójának adunk otthont, melynek témája a fejlődés jelenlegi kihívásai, a tudomány, a technológia és az innováció szerepe. Ez egy szükséges találkozó a 77-ek csoport azon erőfeszítéseihez, hogy megerősítsük a 77-ek csoport képességét arra, hogy a fejlődés új eszközeit is hasznosítani tudjuk. Továbbra is tettekkel bizonyítjuk a béke melletti határozott álláspontot. Kuba nemzetközi együttműködése továbbra is a külpolitika jellemző irányvonala. Ez egy jogos és önzetlen tevékenység, amelyet az Egyesült Államok negatív kampánya ellenére is fenntartott, hiába próbálja meg aláaknázni ezt az erőfeszítésünket. Az agresszív amerikai politika azonban továbbra is rendkívül káros hatással van a gazdaságra. Saját politikájuk igazolása érdekében a rágalmak gyártásának és a hazug kijelentésének gyakorlatát vetik be. A mi feladatunk, hogy továbbra is elítéljük ezt az embertelen politikát, és az embargó ellenére is haladást érjünk el, hogy a gazdaság helyreálljon és fenntartható pályára álljon. Kitartunk a koherencia, a méltóság, az elvek védelmének értékét, és azt, hogy nem engedünk a nyomásnak és a zsarolásnak. Nos sentimos orgullosos de contar con un pueblo heroico y combativo que defiende su independencia y soberanía. Gracias a ustedes por su permanente solidaridad y apoyo a Cuba. Viva la amistad y la solidaridad entre Hungría y Cuba. Büszkék vagyunk arra, hogy hősies és harcos népünk van, amely megvédi függetlenségét és szuverenitását.
Köszönjük a Kuba iránti állandó szolidaritásukat és támogatásukat. Ilyen sokáig a barátság és szolidaritás Magyarország és Kuba között. Megkérdezem, kinek van kérdése. Olyan kérdést teszek föl, ami a magyarországi baloldalon meglehetősen furcsán hangzik. Ugyanis baloldali ismerőseim között is nagyon gyakran hangzik el, hogy a neoliberálisok árványkodása az LMBTQ. Kubában szerintem példamutató módon az elmúlt években engedélyezték a nem heteroszexuálisok házasságát, és a nem heteroszexuális házaspároknak az, hogy gyerekeket fogadjanak örökbe. Én úgy látom, hogy ettől Kuba nem omlott össze. Az a kérdésem, hogy vannak-e tapasztalatok, hogy hány ilyen házasság született, és hány gyereket fogadtak örökbe. Köszönöm szépen. Debo decir que en Cuba se aprobó el año pasado por referendo nacional y constitucional, con toda la aprobación, con más de un 75% de aprobación, el Código de la Familia. Éppen tavaly fogadták el, szavazás volt róla egyébként, ugye az új családjogi törvényt, úgyhogy elég magas számmal, tehát nagy támogatottsága volt ennek a jelenlegi törvénynek. Ese código va no solo dirigido a este grupo de personas, sino va dirigido a los derechos de los abuelos, los padres, las madres, las esposas, los esposos, las obligaciones familiares. Es un código muy avanzado. Igen, igazából ez a törvény nem csak ugye ezt a mozgalmat támogatta, ez egy elég tág, tehát sokkal többet érintő, tehát idősek is voltak benne, a fiatalokról is szólt ez a törvény, tehát ugye egy bővebb szövegezetű törvényről van szó, de valóban ez is része volt. Nosotros consideramos que ese código va más allá para el futuro del país. És ők határozottan állítják, hogy ez a jövő, tehát hogy elfelé kell menni. La protección del niño, toda la familia en general. Igazából olyan általános értékek, mint a gyermekek védelme családban. Incluso plantea el llamado vientre solidario, aquella mujer que le acompaña su vientre a un hijo de otra señora que no puede tener a dar la luz. Todas esas cosas se plantean en el código. Ebben a törvényben még az is szerepelt, hogy béranyagprogramot, tehát béranyaságot is legálisan lehet végezni. Y si establece el matrimonio entre dos personas. És igen, ugye az egy ember közötti házasság is. Dos personas, puede ser hombre, puede ser mujer, no pasa nada. Tehát férfiak is, nők is, Es un concepto muy amplio. Tehát ugye nyilván ez egy Hay nagyon tágfogalom. países que tienen su estructura, sus consideraciones y limitaciones en estos temas, pero nosotros respetamos todo eso. Kuba természetesen elfogadja, hogy vannak olyan országok, ahol szigorúbbak ezek a törvények, vagy más az álláspont, de ők elég nyitott álláspontot Y si es képviselnek. cierto, en Cuba existe un grupo de esta manifestación. És náluk is természetesen vannak Y si es mozgalmak, cierto que se pueden casar hombres y se pueden casar con mujeres también. férfiak és nők is házasodhatnak egymás között. Y si es cierto que se han producido matrimonios És ugyanúgy a házasság ugyanolyan értékű, mint egy férfi és nő en un között. centro de trabajo, ustedes se pueden encontrar un matrimonio de ese tipo sin problema ninguno, porque tiene derecho a laborar igual que todo el mundo. És a munkahelyeken is megengedett, hogy ugye a házasok együtt dolgozzanak. Pero bueno, sabemos que hay países determinados en el mundo que no aplican esto, cada país tiene, como digo, su manera de ver estos temas. Természetesen minden országnak megvan a saját álláspontja ezekben, vannak szigorúbbak, Por eso kevésbé. que le digo que en nuestra sociedad es un tema que ha avanzado mucho y que consideramos que es un código de la familia
que rebasa estos tiempos. És hát állíthatják, kijelenthetik, hogy ez a családjogi törvény ez elég modern, elég haladó. Ők mindig is ennek a pártján álltak, és remélik, hogy több ország is majd így Te puedo decir por la experiencia en Cuba, ¿no? Y América Latina en general, el papel del abuelo, abuelo o abuela. Egy fontos dolog még itt ennek a törvénynek a kapcsán, hogy a nagypapa, a nagymama szerepe. ¿Cuánto no trabaja un abuelo y una abuela para ayudar a sus hijos, a sus nietos? ¿Cuánto no trabaja? Ugye mennyi dolgozik egy nagyszülő a gyermekeiért? Y ese código de Cuba tiene establecido ese derecho a esos abuelos, los derechos, los deberes, cómo ayudar a los abuelos, todo eso está en el código. Ki van dolgozva egy nagyon komoly program a nagyszülők védelme érdekében, úgyhogy ezt is szerettem volna menni. Lamentablemente está en español. Van, ez a törvény spanyolul van meg egyébként. Pero podemos hacer un resumen húngaro, ¿no? De össze tudunk állítani egy Para que összefoglalót ustedes conozcan belőle, esta hogy versión que megismerjék, sea de utilidad a estudiar esto. hogyha szeretnék tanulmányozni bővebben. No lo puedo decir a la pregunta. Las cifras no las tengo, pero se publican normalmente. Megtalálhatóak ezek valószínűleg az interneten is, Y le voy a decir nagyon un dato, szívesen porque usted összefoglaljuk. sabe que América Latina, en cada país tiene sus características. Hay países con otros conceptos en estos temas. A esos matrimonios van las familias, van las personas, sin problema ninguno. Minden dél-amerikai országnak megvan a maga sajátossága, Kubának is természetesen, de mindenhol nagyon fontosak ezek az értékek. Y van con todo respeto. És teljes tisztelet övezi az egyneműek, a hetero párokat, Hay nincs trabajadores semmi probléma. que son vanguardia en su centro de trabajo, aunque tenga esta manifestación. Nyilván az egynemű pároknál néha még csodálat övezi őket, vagy megfigyelik az emberek őket a munkahelyeken, de forradalminak tekintik, újnak, Algunos pueden militantes del partido, no pasa nada. és a párt tagjai közül is Es decir, no hay semmi probléma ningún tipo nincs de ebben, restricción en eso. és nincs, Es un nem código, ér őket semmilyen es un código hátrány. de solidaridad, es un código para todos por igual. Ugye a szolidaritás itt is tetten érhető Kubában, úgyhogy senkit nem De esas diszkriminálunk. esas cosas buenas no habla la prensa. Ezekről valószínűleg a sajtóban nem sokat olvashatnak. Lamentablemente. Sajnos. Bueno, eso es. Kérdésem. Ön beszélt arról, hogy Kubában valakik zsoldosokat toboroznak az ukrajnai háborúba orosz oldalon. Mit tudnak önök a megrendelőkről? Kik a megrendelői ennek a műveletnek? Köszönöm. Casualmente, antes de nosotros venir para acá, Nora, que es una experta en idioma húngaro, les puse la noticia de la televisión pública. Éppen, hogy mielőtt idejöttünk, gyorsan megnéztük a híreket, és mivel ez volt a híradásokban, gondoltuk, hogy ezt a témát mindenképpen behozzuk ma. Lamentablemente fue en español la noticia. A hírek nyilván spanyolul voltak, de gyorsan átültettük. Está la declaración del gobierno cubano, de la Cancillería cubana. El is hozta ugye egy nyomtatott formában a külügyminisztérium álláspontját ez Como ügyben. dije, se han detenido 17 personas. Tehát igazából ezt szerepel benne, mi is ennyit tudunk, hogy 17 Lamentablemente, embert en letartóztatva. esto que vimos en la televisión había un padre muy triste, A riportban láttunk egy édesapát, egy nagyon szomorú édesapát, porque hay un hijo que está detenido en Cuba mert ugye a fia le lett tartóztatva y Kubában, otro que fue hacia Rusia. a másik fia pedig Oroszországban. Y los hijos le dijeron que iban a trabajar. És ugye olyan szerződéssel mentek Oroszországba, hogy te dolgozni Y mentek. que tenían un contrato de trabajo. Elépültek egy Y el munkaszerződést, padre dijo, bueno, un hijo me dice que tiene un contrato de trabajo en otro lugar y está bien, pues és es ugye para la familia. örültek neki, hogy de jó, ez a családnak van egy munkaszerződés Oroszországban. Y dice el padre, un hombre joven, pues no es tan mayor, És az apa, hogy beszélt, ugye ő is egy fiatalabb. que como él era hipertenso, Ugye mivel beteg, magas vérnyomása van, los hijos le ocultaron a lo que iban. a gyerekek nem merték elmondani az apjuknak, hogy mire készülnek. Y él se sentía como un trauma producto de eso.
És ugye hát így a trauma megduplázódott szintén. Y agradecía mucho a Cuba de que su hijo, uno de ellos estaba detenido en Cuba. Igazából az a majdnem, hogy a szerencse, hogy az egyik Kubában lett Que se letartóztatva, salvó de no haber ido a conflicto. mert így legalább nem jutott ki a háborús Y que por supuesto estaba muy triste porque el otro sí había salido. Természetesen szomorú volt, mert a másik fia már ugye már ott volt. Yo no tengo los nombres de las personas, pero parece que había dos personas en Cuba vinculadas a ese tráfico. Nem tudjuk pontosan, hogy kik a megrendelők, két emberről tudunk, akik Kubában En dolgoztak este momento hay ezen. un proceso de investigación. Ugye most zajlik a nyomozás, tehát mi is ezt tudjuk a sajtóból. Las leyes cubanas son muy severas con esta cuestión del mercenario. Ilyen tekintetben a kubai törvények elég szigorúak. Y nosotros, todo el mundo sabe que Cuba no emite mercenarios a ningún lado. Soha nem is vett részt ugye Kuba külföldön katonai konfliktusban Al egyáltalán. contrario, nosotros hemos sufrido ese mercenario. Ugye ilyen célra nem bérel fel zsoldosokat Kuba sohasem. En el año 1996, un salvadoreño mercenario colocó varias bombas en La Habana. 95-ben volt egy ilyen esemény, amikor Kubában helyeztek el bombákat. En que destruyó varias instalaciones turísticas y hoteleras. Hát ilyen turisztikai létesítményeket, hoteleket Y döntöttek romba. murió un turista italiano. Egy olasz turista is. No te desacuerdas de eso. Nem tudom, emlékeznek erre. En la invasión de Girón, en el año de Playa Girón, en el año 1961, eran mercenarios todos. Tehát ott abban az időben, 90-es években Es sok decir, ilyen Cuba akció sufrió ese volt. mercenarismo durante toda la época de la revolución. Úgyhogy találkozott már Kuba ezzel a kérdéssel, hogy nagyon keményen lépnek fel ellene. Y por eso la declaración, un poco para aclarar todo esto, Ugye ezért is hoztuk el akkor ezt, hogy tisztázzuk ezt a que ha kérdést. sido una noticia muy importante haber detenido esa persona. És tényleg az a jó hír, hogy akkor elvileg elfogták az No sabemos elkövetőket. del lado europeo, del lado ruso, quién es que está en esto. Me imagino que lo sabremos también. Ugye mi a kubai oldalról tudunk, hogy ott kit tartottak le, európai oldalról nem Y tudjuk. por supuesto, aquí no se vincula nada de gobierno, son gente inescrupulosa que hacen todo esto. Nyilván ezek nem a kubai párthoz vagy az államhoz köthető emberek, ezek Y puedes magánakciók. contarle tú todo lo que viste en el documento. És ebben a riportban tényleg nagyon szomorú volt látni, hogy hétköznapi emberek ugye ebben menekülnek, hogy megtalálják őket egy munkaszerződéssel, ígérgetnek nekik dolgokat, hogy dolgozni fognak Oroszországban, hogy ők a kubaiak könnyen is jutnak oda vízumhoz, tehát ez a másik oka, hogy miért pont Oroszország, és ott találják magukat a háború közepén, tehát nagyon kellemetlen helyzet. Me alegra mucho haber tocado este tema y me haya hecho la pregunta al compañero. Köszönjük, hogy a kérdést feltettem, Ustedes que están reunidos aquí son los voceros de que digan la verdad de este asunto. mert azt gondoljuk, hogy önök azért vannak itt, hogy az igazságot hallják. Se pueden pensar muchas cosas. Sok mindenről lehetne még beszélni, Y por eso era importante, yo no traje a tocar ese tema de venir aquí. de egy nagyon aktuális témát akartam még a mai Y ya estamos napon. acostumbrados a todas estas calumnias, esto no es solamente en este tema, en otros temas. Nyilván ilyenfajta rágalmazások, fals hírek más területeken is megjelenhetnek. Ustedes tienen que recordar que desde Estados Unidos hay toda una campaña muy fuerte contra Cuba. És tényleg ez az USA kampánya, ez nagyon erős és nagyon sok területen sajnos Kuba ellen. Videos, televisión, Tehát mindenféle YouTube videó, programas que le llaman cómicos, haciendo la figura de los líderes de la revolución cubana. ilyen komikus figurákat kreálnak, Incluso forradalmi es una figurákról, cosa horrible contra la figura de por ejemplo, el comandante jefe que ya falleció. és a kommandant erről is ugye nagyon csúnya No hay videókat respeto tesznek ninguno. fel, tehát nincs semmi tisztelet. Mala educación en los que hablan todas esas cosas por televisión y por radio. Tehát tényleg hihetetlen, hogy milyen szintre le tud süllyedni ez a Y lo más kampány. grave de todo esto, que son muchachos jóvenes, muchachas que estudiaron en Cuba. És nagyon rossz, hogy sokan közülük éppen kubaiak, akik Kubában tanultak, ott Y nevelkedtek. que yo les pido que hay mucho dinero del gobierno norteamericano para estudiar todo eso. És hát az amerikai kormánynak meg sok pénze van, hogy támogassa ezt a fajta Por eso yo al inicio de la intervención hablé de algunos problemas económicos que nosotros tenemos. Nyilván azért így a beszédünkben is a kicsit a gazdaságról is beszéltünk. Hay cosas que tenemos que resolver nosotros mismos.
És nyilván sok probléma van, amit ő maguknak kell pero megoldani. resolverlos dentro de la provincia. De nyilván a megadott feltételek, forradalmi feltételek Nosotros estamos tratando de que el empresario privado, no estatal, como le llaman, o las llamadas MIPIMES, no estatales, Tehát ugye megjelentek most már ezek a kis és középvállalkozások, de conjunto con las empresas estatales, ugye az állami vállalatokkal karöltve. impulsemos la economía. Ebben látnak most jövőt, hogy ebben tudják a Discutimos mucho gazdaságot que egy tenemos kicsit que fejleszteni. mejorar la agricultura, Nyilván a mezőgazdaság, amit La fontos producción de szempontból, az élelmiszer, eso nos corresponde a nosotros. tehát ezt nekik maguknak kell megoldani. Constantemente se está examinando eso. Ezekre néznek alternatívákat, vizsgálják a lehetőségeket. Ahora, le digo lo otro, que no podemos dejar de decir, el tema que nos hace mucho daño es europeo. De az embargó, mint olyan, nagyon sok árakat hoz neki. No podemos tener acceso a crédito. Ugye hiteleket nem tudnak felvenni. El barco de petróleo que entra a Cuba, llaman al capitán o a veces, si entra, multa. Ugye az üzemanyagot szállító hajók nem tudnak a Entonces, el kikötőkbe barco se bejutni. retira. Tehát így, mivel ugyanaz magas árat kellene fizetni a bejutásért, inkább visszavennek. El banco, la cuestión financiera. Ugye a bankokról Como beszélünk, Cuba es un pénzügyi país que kérdésekről. patrocina el terrorismo de acuerdo a una lista que tiene el Departamento de Estados Unidos y el Departamento de Estado. És mivel ugye, amit említettük is, hogy a Kuba rajta van a terrorizmus támogató országok listáján, Usted va a determinados bancos y le dice, no, usted está en una lista y no podemos hacerle los servicios. ahogy sajnos a kubai nagykövető is járt Magyarországon, hogy bement egy bankba, akart nyitni egy számlát, és azt mondták, hogy sajnáljuk nem lehet, mert rajta van a terrorizmus támogató ország. Nosotros tenemos misiones diplomáticas que no pueden tener cuenta bancaria, Nekünk itt nem lehet bankszámla. a pesar de tener relaciones en ese país que estamos. Holott Magyarországgal nagyon jó kapcsolatunk. ¿Quién nos puso en la lista? Estados Unidos. És kitett minket erre a listára az Egyesült ¿Qué Államok. dijo el presidente de Colombia? Mit mondott a kolumbiai Que eso elnök? fue algo muy injusto. Ő azt mondta, hogy ez egyértelműen Y que igazságtalan. Estados Unidos tenía que rectificar eso. És az USA-nak ezt el kéne törölni, hogy vissza Pero el kellene vonni. presidente hace meses, hace unos meses, el secretario de Estado de Estados Unidos visitó Colombia. Ez ugye akkor hangzott el, amikor az Egyesült Államokból hivatalos látogatás érkezett. El presidente Petro le dijo al secretario de Estado, Ugye Pedro elnök úr ezt mondta que az no tiene államtitkárnak, motivos hogy nincsen oka arra, para mantener a Cuba en esa lista. hogy Kubát továbbra is ezen a listán tartsa. Fuera de la participación de Cuba en el proceso de paz de Colombia, los resultados están ahí. Éppen ellenkezőleg Kuba például nagyon sokat tett, hogy Kubában, Kolumbiában egy viszonylagos béke jöjjön létre. Reconocido por los mismos colombianos, Maguk a kolumbiaik is nagyon hálásak voltak a segítségért, ugye az ENSZ-től is jött. ¿qué es lo que nosotros qué tenemos en el mundo? Médicos, enfermeras, Az egész világban ugye orvosaink deportistas, vannak, maestros. sportolóink, tanárok, Y también nos acusan de trata de personas con los médicos. és ugye tényleg a legkiemelkedőbb pedig az orvosok részéről. Solamente le digo resumidamente, no por un problema de que nosotros no estamos, tampoco para decirle, nosotros no estamos en una urna de cristal. Tehát nyilván mi sem egy ilyen kristály gömbben vagyunk, tehát Podemos kilátunk a világot. tener errores y los rectificamos y los superamos. Látjuk magunkat, vannak hibáink, de ki tudjuk őket javítani. Y quien decide en Cuba es el pueblo. És Kubában aki dönt, az a nép. No se hace nada que el pueblo no apruebe. Tehát ha a nép nem úgy dönt, akkor azt nem fogadják Pero el. sin embargo, nos siguen atacando. De még így is, továbbra is támadás alatt Y es una van. realidad que no la podemos, está vigente. Ez a valóság, ezt El nem gobierno tudjuk de, tagadni. el gobierno de Biden ha mantenido las mismas medidas contra Cuba que aplicó el señor Trump. A Trump által bevezetett embargókat Biden elnök úr továbbra is fenntartotta. Yo estuve en Cuba hace poco tiempo, hace 3 semanas. 3 hete jött haza egyébként Kubából a Y yo le puedo decir a usted que es compleja la problemática económica cubana. és tényleg sajnos elég súlyos a helyzet Yo Kubában. creo que no hay país en el mundo, puede haber país pobre con problemas, pero país sometido a un bloqueo como Cuba, no es así. Mert vannak a világon szegény országok, de hogy ilyen jellegű embargó sújtotta ország, az Recuérdese que nosotros en el año 59, el triunfo de la revolución, ugye amikor győzedelmeskedett a Estados Unidos forradalom, bloquearon. az USA
bevezette ezeket az Subió la embargókat. alianza con el apoyo del campo socialista És ugye ott akkor a szocialista y tábor, siempre reiteramos que nosotros estaremos eternamente agradecidos a esos países. ez a bizonyos szocialista tábor az, aminek mindig is hálásak lesznek az idők végezetéig, mert amikor a támogatást kaptak tőlük. Cae el campo socialista a finales de la década de los 80 Ugye a 80-as évek végén, ahogy megszűnt a szocialista tábor, y desapareció el segundo gobierno. akkor ugye egy újabb embargó csomagot Porque con esa kaptak, economía hay que cambiar la tecnología, la industria. ¿No? és ugye ez sajnos őket még rosszabbul érintette, ugye már megszűntek a támogatások a szocialista No országokból, tenido que levantar a los problemas. úgyhogy megmaradtak a régi elavult gépek, mai napig ezek vannak ugye az Soy honesto, országban. el año pasado tuvimos grandes problemas, se quemaron unos tanques de petróleo, Tehát ugye a tavalyi évben is biztos hallottak róla, Tuvimos un hogy huracán. olajtankok gyulladtak, un huracán muy fuerte, volt erős hurikán az tuvimos un hotel országban, que quedó en La Habana producto de un escape de gas. aztán ilyen gázszivárgás okozta a problémát. Y debo decir con toda sinceridad, en todos estos casos, sobre todo en los tanques incendiados, tuvimos el apoyo solidario de Venezuela, de Haití. Szerencsére Venezuelától, Mexikótól nagyon sok segítséget, támogatást kaptak. En medio de la COVID-19 A Covid időszak alatt fuimos capaces de producir 5 vacunas, képesek voltak saját oltóanyagot előállítani, 3 ya fajtát, aplicadas, és ezek olyan oltóanyagok, que amik incluso gyerekeknek is incluyen beadnak, infantes de menos de un año. még egy év alatt is. Nos hacía falta Alatt oxígeno is. cuando hubo una crisis de oxígeno porque se rompió la planta. Nem volt szükség ezekre az oxigén Y acudió a nuestro apoyo Rusia. Oroszország Nos mandó 3 carros que producían oxígeno. Tőlük tudták ezeket az Y oxigénpalackokat trasladamos el megkérni, oxígeno de szerencsére nem volt de rá szükség. Occidente a la región oriental en helicóptero, con un peligro tremendo. És ezek az oxigénpalackok egyébként helikopteren érkeztek, ami elég nagyon Y no veszélyes recibimos volt, el llamado imperio nada. de a nagyhatalmaktól úgymond semmit nem kaptak. En medio de la COVID, con los problemas que había en el mundo, Tehát a Covid közepén, ahol minden országban egy nagyon nehéz helyzet volt, teníamos problemas con las mascarillas que se ponen los equipos para el oxígeno. ugye ezekkel az oxigénmaszkokkal is probléma volt, Y lo negaron. de visszautasították. Y nosotros producimos la mascarilla. És akkor Kuba úgy döntött, hogy akkor ő maga Y los gyártja le ezeket los a índices de fallecidos o de afectados por el COVID en Cuba fueron mucho menos que cualquier país del mundo. Szerencsére a halálozási arány nagyon Y alacsony yo lo volt digo, Kubában. porque yo estaba en Cuba. És ezt azért mondja, mert akkor éppen Kubában volt, tehát ezt Pero bueno, son testközelből cosas láttam. que debo explicar a ustedes las cuestiones que pasan en el terreno, la comunidad de la cosa. Mindezeket azért szerettem volna elmondani, hogy első kézből informálódjanak Kubáról. Nosotros nos preguntamos, ¿a qué tema Estados Unidos que Cuba puede estar superado? Hogy csak arra, abban gondoljunk bele, hogy az embargók nélkül hol lenne most Kuba. ¿Por qué no lo dejan probar a ver cómo sale? Ezt érdekes lenne megnézni. Y Fidel dijo una vez, nosotros tenemos que cambiar todo lo que tenga que ser cambiado. És Fidel is azt mondta, hogy amin kell és lehet változtatni, Y no változtassunk. tengan duda ustedes que nosotros lo hacemos. És mi meg is fogjuk tenni. Y corregimos el tiro. És megoldjuk a Y problémát. gracias por la solidaridad de ustedes. Köszönjük a szolidaritást! Köszönjük szépen nagykövet úr a tartalmas előadását. Megkérem José Ramón Rivero González urat a előadás megtartására. Vamos a publicarla allá arriba. A manera de antecedentes, es necesario resaltar, de forma muy esquemática, que el proceso venezolano se incubó en las luchas contra las medidas del Fondo Monetario Internacional en América Latina, a finales de la década del 80, en plena efervescencia del neoliberalismo y los Chicago Boys. Nos tocó la circunstancia histórica de irrumpir como pueblo contra esas medidas hambreadoras
el 27 y 28 de febrero de 1989, en una insurrección popular conocida como el Caracazo, la cual fue salvaje y letalmente reprimida. Ese punto de inflexión histórico marca el inicio de la revolución bolivariana. Sobre esta afirmación hay un pleno consenso en toda la izquierda de nuestro país. Luego el imperialismo y la derecha, a lo largo de todos estos años, generaron acciones contrarrevolucionarias, como golpes de Estado y paralizaciones de producción por parte de empresarios. Con cada acción contrarrevolucionaria derrotada, el proceso hacia la construcción socialista se aceleraba. Con cada acción golpista, el gobierno y las instituciones formadas en el marco de la nueva Constitución se radicalizaban más hacia la izquierda, más hacia la soberanía, más hacia el antiimperialismo. En este periodo se formó, en el marco de la confrontación revolución contra revolución, una alianza extraordinaria entre el pueblo civil y el pueblo militar. Nuestros militares se declaran abiertamente antiimperialistas y asumen como propio el legado del comandante presidente Hugo Chávez Frías. Por las sanciones tenemos dificultades de venta de petróleo y otras materias primas como hierro, aluminio y acero, así como comprar los aditivos para producir gasolina. Somos un país petrolero y con varias refinerías para producir gasolina y otros combustibles, pero tenemos muchas dificultades para adquirir los aditivos, las partes y los repuestos que se necesitan para mantener operativas estas plantas. Esto impacta en todo el aparato industrial de producción y de servicios, porque el combustible es transversal a todos esos procesos, además de las insufribles condiciones que le generan a nuestro pueblo. Son casi 1000 sanciones o medidas coercitivas unilaterales, como se denominan en el mundo diplomático. Las mismas han sido condenadas en distintas instancias de las Naciones Unidas sin que los países del G7 asuman las resoluciones de esta instancia internacional. Muy por el contrario, profundizan las sanciones, las extienden y las aceleran. En este momento somos testigos y hasta protagonistas de varios quiebres. Aún no podemos adelantar el fin del imperialismo, aunque es evidente que está muy debilitado y hay otros actores que insurgen con fuerza. No podemos confiarnos porque en la política hay muchos muertos que terminan resucitando con muy buena salud. Es una dinámica en pleno proceso. En lo personal, le doy gracias a la vida que me ha permitido ver el crecimiento de otros polos geopolíticos de poder, lo cual fue planteado por el presidente Chávez al comienzo del siglo XXI. Él estaría muy contento. El presidente Chávez también planteó la necesidad de crear un intercambio comercial sin usar el dólar. También estaría muy contento de ver lo que en ese terreno está sucediendo en el mundo. Aunque apenas son procesos que avanzan, la tecnología y la velocidad de interconexión permitirá que un sistema financiero alterno pueda implantarse en el mundo mucho más rápido de que lo hizo el actual. En este sentido tenemos una experiencia que ofrecer muy respetuosamente. En fin de cuentas, ustedes saben que la construcción socialista no quedó resuelta en la práctica por nuestros teóricos. Nos dejaron las herramientas para la comprensión histórica de los procesos sociales, políticos y económicos, pero no podían dejarnos una receta de la construcción de un mundo realmente mejor, porque de manera precisa esa receta no existe. Es imposible, y por fortuna. Sin tener receta se cometieron tantos errores. Piense por un momento cuántos errores se habrían cometido si Marx y Lenin nos dejan un manual para hacer la revolución socialista. Es un atrevimiento mío pedirle que piense en eso, porque a mí me aterra la sola posibilidad. Dentro de la perspectiva de la revolución venezolana, lo primero que hay que resaltar de nuestra experiencia es que no nos lograron derrotar, que no nos lograron desmoralizar, y que por el contrario, hoy estamos más fortalecidos que hace 10 años cuando comenzaron a aplicarnos las sanciones. Hemos aprendido a lo largo de estos difíciles años lo que aprenden los pueblos en una guerra, puesto que sí, es una guerra, declarada como tal con distintos eufemismos.
pero tiene todos los elementos de una guerra, en lo que solo faltaría una invasión abierta. En mi opinión, si quisieran y tienen planes para invadirnos, pero el costo en vidas propias y extrañas, junto a la dificultad de lograr un triunfo rápido y con control efectivo del territorio, los ha disuadido. Nos hemos preparado en estos años en distintos terrenos, entre ellos el militar, y se cambió nuestra concepción de defensa. Pasamos a lo largo de la revolución de una concepción de guerra regular a una concepción de guerra de todo el pueblo, con 4 millones de milicianos formados en la guerra irregular para impedir el control efectivo del territorio por parte del enemigo. En lo productivo hemos aprendido como aprenden los pueblos en guerra: hacer algo con nada y mucho con poco. Este 2022 Venezuela fue uno de los países que más creció económicamente en la región, a pesar del bloqueo y de las sanciones. Hemos pasado de producir solo el 30% de lo que consumíamos en alimentos a producir el 95%. Esto nos ha permitido seguir alimentando a nuestro pueblo e impedir que nos derrotaran por hambre. En ese sentido, hoy por hoy tenemos soberanía alimentaria. Hemos recuperado la producción de cemento, acero y aluminio, a pesar de que durante algunos años se suspendieron las operaciones. Hemos tenido que sustituir materias primas importadas por materias primas nacionales. Hemos tenido que aprender a reparar partes, repuestos y piezas que antes simplemente las importábamos. Actualmente estamos en un hermoso y alentador proceso de agregar valor a nuestros productos terminados. Es un claro ejercicio de soberanía productiva y tecnológica. Al mismo tiempo se ha garantizado la continuidad de la salud, la educación y la recreación. Esto no ha sido fácil y permanentemente estamos trabajando para optimizar estos procesos. Estamos muy orgullosos de la masiva construcción de viviendas que adelantamos en el país y que nunca se ha detenido. Ya llevamos más de 4,5 millones de viviendas construidas y entregadas a muy bajo costo a las familias. Por supuesto que tenemos venezolanos en condiciones vulnerables, que han sido empujados a la extrema pobreza por las sanciones. Para ello tenemos varios programas solidarios para el acompañamiento en materia de nutrición, salud y vivienda. Son problemas que se atienden de manera personalizada en el territorio, que no se pueden tratar como el promedio de los problemas que resolvemos día a día por sus condiciones de vulnerabilidad que obligan a tratamientos sociales específicos, mientras logramos que avancen en sus condiciones de vida. De manera reflexiva, uno de los retos más importantes que tenemos es la construcción en América Latina de un polo geopolítico, sin intentar imponer modelos de ninguna naturaleza, pero con la firme convicción de que en nuestra región tenemos todas las potencialidades para ser un importante centro de comercio mundial, puesto que somos de conjunto la región con mayores reservas de petróleo, de gas, de agua dulce, con nexos históricos, culturales y lingüísticos centenarios. Ese será un esfuerzo de generaciones enteras y somos muy optimistas en el largo aliento. El bloqueo económico, las acciones criminales imperialistas nos han fortalecido. Vemos que en otros pueblos del mundo se han dado procesos similares de resistencia y de resiliencia. También hemos observado que hay procesos sociales de tanta conciencia, especialmente en lo que respecta a la liberación nacional, que algunos de estos pueblos, así como en nuestro caso, se avanza más allá de la resiliencia, se aprecia en el colectivo un ímpetu, un frenesí contagioso e irradiante, que como una fuente de inspiración espontánea por la valentía de estos pueblos y sus capacidades para revertir las agresiones de las que son objetos por enemigos tan poderosos, sobreponerse a ellas, derrotarlas y generar nuevas y mejores condiciones. Elecciones libres de sanciones en Venezuela. El imperialismo y sus lacayos de la derecha internacional quieren que hagamos elecciones libres, como si nuestra revolución, si haya habido alguna elección esclava, o elecciones con sometimiento, o elecciones donde amenazamos con fusil o coaccionando a los venezolanos para que vayan a votar obligados por algún partido.
En estos 23 años del siglo XXI hemos tenido 26 procesos electorales, si no me falla la memoria. Más de un proceso por año. Hemos ganado la mayoría, pero hemos perdido 2 veces en procesos nacionales y en algunas locales y regionales. Cuando hemos perdido, hemos reconocido nuestra derrota y el triunfo del adversario o del enemigo. Nuestro proceso es absolutamente automatizado y como cualquier sistema en el mundo puede ser vulnerado, pero sería endemoniadamente muy difícil. E inmediatamente se detectaría el error y se denunciaría. La oposición nunca ha podido demostrar que hemos desconocido los resultados electorales. En nuestras elecciones la oposición ha tenido testigos en cada una de las mesas, donde ellos tienen presencia activa. En todas las auditorías previas a las elecciones y posteriores a estas, la oposición puede participar. De hecho, han estado en la mayoría de estas verificaciones y firman la conformidad de los procesos, pero igual cantan fraude, hasta ganando cantan fraude. Desacreditar al árbitro electoral ha sido la estrategia imperialista para desconocer a nuestro presidente Nicolás Maduro. Dirigentes sindicales, igual que yo. Él viene del sector transporte público y yo del sector de producción metalúrgica, especialmente de aluminio. Les decía que a la oposición no le importa si gana una alcaldía, por muy importante que ésta sea, o ganar una gobernación, o ganar diputados en el Parlamento, porque ellos saben que, aunque puedan derrotarnos en esos espacios, no tienen los votos para ganarnos en lo nacional. Como saben que no nos pueden ganar por la vía de los votos, porque no tienen los suficientes, lo que les queda es el camino de la violencia para tratar de conquistar el poder, y han sido en esto muy desvergonzados, muy cínicos y en algunos casos, no tampoco como quisiéramos, se han comportado en formas sociópatas y han cometido crímenes. Hasta han pedido que los Estados Unidos invadan militarmente el país. Esa oposición hoy en día está muy dividida, sin liderazgo que aglutinen, y algunos dependen umbilicalmente del gobierno de los Estados Unidos. Sus errores, sus traiciones y su falta de sentido democrático y de compromiso nacional los han llevado a los callejones sin salida en los cuales están ahora. No es nuestra responsabilidad sacarlos de los basureros ideológicos en los que han caído. Quienes nos adversan, o aquellos venezolanos que no compartan nuestras prédicas o opciones, tienen la total libertad de organizar partidos políticos, tienen la libertad de protestar pacíficamente y tienen internet libre para manifestar opiniones a través de las redes sociales o medios digitales. La oposición participa en programas de televisión y hay un debate público permanente. Frente a esta agresión hemos planteado que no puede haber elecciones libres si hay una agresión continua a través de las sanciones, que nada está más lejos de un sido democrático que las coerciones que tenemos impuestas ahora. Finalmente, es necesario que les indique que hoy por hoy tenemos mejores formas de organización, de permanente movilización popular. Estamos en contacto y vinculados continuamente con los nuestros. Los partidos de la revolución se mantienen al lado del pueblo, acompañando sus esperanzas y ayudando a enfrentar los problemas que día a día tenemos, sin perder la mirada estratégica en lo social, lo político y lo económico. Las sanciones no lograron que capituláramos, por el contrario, nos fortalecieron y hoy somos más soberanos que antes. No hemos cedido en nuestros principios y puedo decirle a ustedes con este rojo corazón lleno de orgullo patrio que la revolución venezolana no se perderá en nuestras manos, que mantendremos viva la llama eterna del legado del comandante Hugo Chávez y que lograremos una victoria contundente del compañero obrero presidente Nicolás Maduro. Mil gracias por la invitación, gracias por invitarme a compartir estas impresiones sobre el pueblo de Venezuela y su permanente determinación a ser libre. Muchas gracias.
Üdvözlöm Önöket, nagykövet úr! Mi még nem találkoztunk. Bemutatkoznék, én Hazafi Attila vagyok, egykoron a Magyar Szocialista Párt politikai tanácsadója voltam 10 éven keresztül. Én úgy látom a venezuelai helyzetet, mivel a családomban neves diplomaták és politikusok voltak szintén a Magyar Szocialista Munkáspárt részéről az előző kormányban, tehát az előző érában, hogy miután Chávez elnök úr meghalt, ott ment a koncola marakodás, és nem tartom kizártnak, hogy sokan alig várták, hogy meghalljon. Már elnézést, hogy udvariatlan vagyok, de én nagyon értékelem ugyan a Kádár Eri bácsit, meg a Hugo Chávez elnök urat, akárcsak Che Guevarát, meg ugye Castro elnök urat. Sokat tettek a kommunizmusért, sokat tettek az emberekért. Annak idején nem volt éhezés, nem volt munkanélküliség, nagyon sok minden nem volt. De tehát sajnos, hogy ugye mindenki elmegy, mert az évek azok mennek. De ahogy látom Venezuela helyzetét, én nagyon-nagyon sajnálom azt, hogy bizonyos emberekben egy ilyen hatalmas országban átértékelődött persze kellene reformokat csinálni, tehát kell mindenhol reformokat csinálni. Tehát többek között nálunk ilyen volt Nyenső bácsi, egykori államiniszter, aki ugyan szociáldemokrata, kommunista léptére csinált egy gazdasági reformot 1967-ben. És szomorú az, hogy önöknél ugye ez a probléma nálunk az szélsőjobb, és a radikális nem a nácik. Aminek ugye most az első célpontja az én voltam a február 11-én jelenti fasiszta tüntetés után. Most már nem csak a rendszernek, a családom miatt, hanem már a neonáci antifasiszta, illetve neonáci fasisztáknak is a célkeresztjébe kerül után. Feltételezem. Tolmácsolni kérdést tegyél fel. Nem egy egyszerű dolog. Most hogy látja a nagykövet úr a helyzetet? Tehát megoldható? Igen, tehát megoldható. Tehát én egy nagy űrt látok az elnök úr után, tehát hogy meghalt. És tehát az ő pozícióját nagy valószínűséggel senki nem fogja betölteni. Köszönöm. Muchas gracias por la pregunta, muchas gracias por las expresiones positivas. Nosotros tenemos el derecho a ser optimistas con nuestro futuro. Az a kötelezettségünk, hogy optimisták legyünk a jövőben. Afortunadamente tenemos aliados en el mundo que nos han ayudado mucho. Szerencsére több fél is segített minket. Hemos aprendido y seguimos aprendiendo de la lucha del hermano pueblo de Cuba. Most is tanulunk a kubai testvérünkről is. Con quienes tenemos una relación estrecha de hermandad. Akivel olyan testvériség kapcsolatunk is van. En confianza algunos decimos que Cuba es la provincia más oriental de Venezuela y Venezuela es la provincia más occidental de Cuba. Van, amikor mondjuk is, hogy a kubai a legkeleti rész, mi meg a legnyugati rész. Tenemos unas relaciones extraordinarias con Rusia, con China, con la India, con Irán. Oroszországgal, Kínával is jó kapcsolatban állunk. Y sin involucrarnos en los procesos internos de cada dinámica nacional, hay relaciones que nos permiten seguir avanzando en la construcción de un mundo pluripolar. És ezek a kapcsolatokat is segített minket, hogy mi tovább megyünk La definición de nuestros destinos está en esa dualidad del esfuerzo que hagamos en lo nacional, en lo interno, y en los esfuerzos que se hagan en el terreno internacional para la construcción de estos nuevos polos de poder. Akkor ez a dualizmus a fontos, ami az erőfeszítés, amit mi csinálunk belpolitikában, és a külpolitikában is. Por eso, en la medida en que avance la construcción de estos nuevos polos de poder, en la medida en que nosotros
podamos ir rompiendo con la dependencia imperialista que tuvimos durante 100 años, tenemos la posibilidad de seguir avanzando y consolidando nuestro futuro socialista. Csak ott emiatt és a sok tevékenység, intézkedéseket, amit csináltunk eddig, az segíteni fog ezt a keresztül is. El presidente Nicolás Maduro esta mañana llegó a China para una agenda muy importante. Nicolás Maduro ma megérkezett Kínába. Y continuamos en una permanente agenda de desarrollo de acciones internacionales y, por supuesto, avanzamos sustancialmente en lo que tiene que ver con la construcción interna de la base material para el soporte socialista de la sociedad. Miközben egy folyamatos nemzetközi téren is dolgozunk, bent az országban is természetesen. Este año vamos a crecer económicamente más que el año pasado, y el año pasado fuimos el segundo en América Latina. Hát a gazdaságilag továbbra fogunk menni. Tavaly a második legjobb gazdaság országunk voltunk. Hoy por hoy somos soberanos desde el punto de vista alimentario, hace 10 años no lo éramos. Ma a szuverenitás iránt, Hace 10 años 10 évvel ezelőtt, hace 10 años no éramos soberanos desde el punto de vista alimentario. 10 évvel ezelőtt nem voltunk szuverének ebben a témben. Hoy en día somos soberanos desde el punto de vista alimentario. Élelmiszeripar szempontjából ma szuverének vagyunk. Y actualmente estamos en un proceso que nos va a permitir ser la cuarta reserva de gas del mundo. Jelenleg olyan folyamatban vagyunk, hogy lehetnénk majd a negyedik kőolaj termelő ország is. En ese sentido, y por nuestras reservas petroleras, no hay forma de sacar a Venezuela de la ecuación energética del mundo. Így nem is lehetünk kint az energiai országok közé. Benne kell, hogy legyünk. La primera reserva de petróleo del mundo, cuarta reserva de gas, es demasiado importante en un mundo que sigue dependiendo de los hidrocarburos para su funcionamiento. Nagyon fontos ebből a szempontból, mert a negyedik kőolaj országban vagyunk, és az nagyon fontos. Es importante que ustedes sepan que las sanciones nos han obligado a aplicar distintas teorías económicas. Fontos, hogy maguk is tudják, hogy a szankciók miatt különböző intézkedéseket kellett biztosítanunk. Algunos de nosotros, también en broma, también de manera cómica o jocosa, decimos que en Venezuela tenemos una economía tipo Frankenstein. Valaki viccesen mondja, hogy Venezuelában olyan gazdaságnak mint a Frankenstein. Porque tenemos que asumir iniciativas de distintas corrientes económicas e reinventarnos en los hechos para poder mantener funcionando la economía. Hát újra kell találnunk magunkat, hogy biztosítjuk ezt a gazdaságot Venezuelában. Tenemos recursos bloqueados bloqueados en Europa, bloqueados en Estados Unidos, cerca de 30.000 millones de dólares bloqueados. Közel 30 000 blokkádban vannak No tenemos, al igual que Cuba, no tenemos cuentas bancarias en el mundo para hacer intermediación. Ugyanolyan, mint Kubában, nincs is számlaszám. En algunos países nuestras embajadas no tienen cuentas bancarias, los trabajadores tienen que cobrar en efectivo. Van, ahol a venezuelai követség a világban, hát nem tudják, hogy átutalják az emberek. A veces tenemos que adquirir en el mercado internacional los productos en efectivo para que no quede ninguna traza. A nemzetközi piacon készpénzre kell, hogy minden menni. Y eso, por supuesto, implica sobreprecios y dificultades logísticas de toda naturaleza. Így persze többet is kell fizetnünk. Y hay una persecución permanente por parte del imperialismo que tiene incluso detenido un diplomático nuestro. Az imperializmus is, hát
az ott van, és hát abban is elvégeztették egy diplomata. Ni siquiera los nazis de Hitler desconocieron los documentos diplomáticos en la Segunda Guerra Mundial. Hát nem is a Hitler évszakban mondták, hogy nem, hogy ez így nem. Pero la depravación del imperialismo va a niveles incalculables. Az imperializmus úgy megy, hogy lehetetlen. Nuestro pueblo ha demostrado una enorme capacidad de resistencia y de resiliencia. De a mi népünk, hát azt állították, hogy nagy az erő és a intézkedés. Ahora, en este momento, va más allá de la resiliencia. Ahora, en este momento va como, es un pueblo irradiante, un pueblo que inspira, un pueblo que avanza pese a todo y contra todo. Ez egy olyan nép, ami mindennel megy tovább, és Por eso tenemos todo el derecho a ver el futuro como optimista. azért csak optimizmussal tudjuk nézni a jövőt. Köszönjük szépen nagykövet úr előadásnak. László. Köszöntök én is mindenkit, tisztelt nagykövet uram, kedves Májte, kedves megjelentek. Köszönöm szépen a felkérést, igazából a Venezuelai nagykövet úrnak az előadásához szeretnék egy pár szóval kapcsolódni. Gyors leszek, egy 10 percre kértek föl, úgyhogy ez alatt szeretnék beszélni egy Venezuela számára nagyon fontos és a nemzetközi helyzet tekintetében egy nagyon tanulságos és hát nem kevésbé felháborító ügyről, Alex Saab ügyéről, aki egy venezuelai, kolumbiai születésű venezuelai üzletember, akit 2020-ban a Covid-járvány közepén az Oldfogyi-szigeteken az Egyesült Államok megbízásából letartóztattak, és azóta már Miamiban, az Egyesült Államokban van börtönben. Ugye mi ennek az ügynek a háttere, ugye erről nagyon sokat lehetne beszélni, de nagykövet úr már sokat beszélt róla, hogy Venezuela ellen, csak úgy, mint Kuba ellen, csak nagyon súlyos gazdasági szankciókat vezetett be az Egyesült Államok már először 2015-ben, amikor még az Obama kormány idején kezdődtek ezek az ellenséges gazdasági lépések, aztán a Trump kormány idején 2017-ben ezeket a szankciókat rendkívüli mértékben fokozták, és 2019-től kezdve pedig az olajipart vették az amerikai szankciók célba, ami hát ugye bevett taktikája ez az Egyesült Államoknak, ami rendszerint ugye két másik példát is tudunk ehhez hozni. Ugye az egyik hétfőn lesz az 50. évfordulója az Allende ellen elkövetett puccsnak Chilében. Ugye ott a fuvarozók sztrájkját szervezte meg a CIA, ami egy stratégiai ágazat volt Chilében. Ha ránézünk a térképre, akkor ez egy hosszútás ország. Ha az áruszállítást megbékítják, akkor megvédül az ország. Kubában, ahogy a nagykövet utalt rá, a turizmust vették célba, ugye abban az időszakban, amikor a 90-es években ugye Kubának ez volt a túlélési stratégiája, hogy a turizmust fejleszti. Venezuelában pedig az olajipar. Ugye mindig azt az iparágat, ahol a legjobban fáj. Ugye ez Venezuela esetében nagyon súlyos problémákat okozott, egyrésztről a saját maga üzemanyag ellátását is veszélyeztette, illetve az ebből fakadó bevételek
miatt is nagyon komoly ellátási hiányok alakultak ki, élelmiszer, gyógyszerek tekintetében. És akkor erre jött, ugye itt ennek voltak politikai tehát politikai dolgokat egészített ez ki, és ebben nem megyek bele, mert nincs nagyon idő, de hogy ez nagyon súlyos problémákat okozott, és aztán a Covid járvány idején ugye még erre rátett egy lapáttal. És hát ezek a szankciók, csak úgy, mint Kuba esetében, de még erről holnap fogok beszélni, ugye más országok ellen is irányulnak. Tehát, hogy nem csak azt nem engedi az Egyesült Államok, hogy Venezuela, vagy nem ő, csak a saját kereskedelmét és gazdasági kapcsolatait blokkolja Venezuelával, hanem támadja mindazokat a más országok beli vállalatokat, országokat, akik kereskednek. Tehát ilyen módon akarja elszigetelni ezeket az országokat. És Alex Saabnak ez volt a küldetése 2020-ban, hogy a venezuelai kormány megbízásával diplomáciai státuszban Iránba utazzon, és ott élelmiszereket és gyógyszereket szerezzen be Venezuela számára a Covid járvány közepén. Ugye ez egy hosszú repülőút Venezuelából Iránba, és a Zöld-foki szigeteken, Afrika mellett leszállt ez a repülőgép tankolni, és itt a Zöld-foki szigeteki hatóságok letartóztatták Alex Saabot, annak ellenére, hogy diplomáciai mentességet élvezett, vagy kellett volna élveznie. Ugye ezt hangsúlyozzák minden megszólalva ebben az ügyben, hogy ez nagyon veszélyes precedens, tehát, hogy valaki mondta, ez nem az én mondatom, de ez találó, hogy még a náci Németország is elismerte a diplomáciai mentességet, szóval ez egy nagyon, nagyon durva ügy innentől kezdve. Egyébként azt mondja az Egyesült Államok, hogy azért nem ismeri el Alex Saabnak a diplomáciai státuszát, mert hogy azt a Maduro kormány adta neki, amit pedig az Egyesült Államok nem ismer el. Hát innentől kezdve ez, tehát 2020-ban letartóztatták Alex Saabot, 8 vádpontot hoztak föl ellene, itt a Miami kerületi bíróság utasítására tartóztatta le a helyi hatóságok, és úgy, hogy egyébként ugye ebben a relációban Venezuela, Irán, Zöld-foki szigetek, az Egyesült Államok nem szerepel. És végülis egy vádpont állt meg, hetet ejtettek, pénzmosással vádolták, és vádolják ma is, és aztán egy évet volt a Zöld-foki szigeteken börtönben, ahol beteg lett, és hát ez is kérdéses, hogy biztosítottak-e számára megfelelő orvosi ellátásokat, és aztán 2021. októberében az amerikai hatóságok elvitték az Egyesült Államokba, jelenleg Miamiban van börtönben, úgy, hogy egyébként a Zöld-foki szigetek és az Egyesült Államok között nincsen kiadatási egyezmény. Szóval ez több sebből vérző történet, és azt mutatja, hogy az Egyesült Államok hát nem igazán tisztel semmilyen törvényt, amikor ezeket az országokat támadná. Ugye Alex Saabnak véletlenül az volt a bűne, hogy ezeket a szankciókat, amikkel Venezuelát támadják, ezeket a szankciókat segített. Hát ha nem is kijátszani, de megkerülni azért, hogy a venezuelai emberek túléljék ezeket a szankciókat. És hát ugye azóta Miami-ban van, tárgyalás az ügyében nem volt, de ezért a bűncselekményére, amivel őt vádolják, ezért az Egyesült Államokban 20 év börtönt lehet kapni. Hát hadd ne menjek bele, hogy miért nem kaptak 20 év börtönt mások, amikor az Egyesült Államok az nem állt érdekében. Hát itt valószínűleg ez. Úgyhogy ez egy nagyon fontos ügy ma a Venezuelában,
és hát ugye összefügg persze ezzel a gazdasági háborúval, amit az Egyesült Államok Venezuela ellen folytat, és ami óriási károkat okoz Venezuelának. Úgyhogy Alex Saab ügye mindenképpen érdemes arra, hogy megismerjük, és hát jövőben igyekszünk ezt kifejezni máshogyan is, hogy ezt tiltakozunk ez ellen az ügy ellen. Köszönöm szépen a figyelmet! László, köszönjük szépen az előadásomat. Kérdés van valakinek? Akkor megkérem Majdan úr asszonyt az előadáson megtartására. Bueno, pues no sé quién me va a traducir, pero voy a ser muy rápida porque creo que bueno, pues que se han dicho. Ay, Nora, con todo lo siento por ti. Voy a ser muy rápida y muy breve. Bueno, en primer lugar, por supuesto, quiero agradecer muchísimo al Partido del Trabajo 2006 la invitación a estar hoy aquí. Segítek akkor én majd asszonynak a fordításban. Először is köszönetét fejezi ki a Munkáspárt 2006-nak, hogy ma itt jelen lehetünk, és ő is jelen lehet. En segundo lugar, decir que lamentablemente mañana tengo que estar en Bruselas porque el domingo vamos a hacer un homenaje a Allende, al 50 aniversario del asesinato de Allende, con los camaradas del exterior, no solamente chilenos, sino a todo nivel europeo. Holnap viszont már utazik is el, mert vasárnap már Brüsszelben lesz, ahol ugye Allendének fognak igazából szentelni egy megemlékezést, és természetesen nem csak csileiek fognak részt venni, hanem minden elvtárs, aki érdeklődik az esemény iránt Brüsszelben. Y en segundo lugar, decir que es un honor para mí estar hoy aquí con los compañeros embajadores tanto de Cuba como de Venezuela, puesto que yo como responsable internacional del Partido de la Izquierda Europea, para mí son un referente principal junto con el Foro de São Paulo. Nagy megtiszteltetés számára, hogy ma itt önökkel lehet. Nagy megtiszteltetés számára, hogy a kubai nagykövettel és a venezuelai nagykövettel együtt tud előadást tartani. Természetesen nagy megtiszteltetés, hogy önöket is itt a soraink között tudhatjuk, és bízik bennem, hogy az előadás sikeres lesz. He tenido el honor de haber participado en el Foro de São Paulo en Brasilia, junto con camaradas como Roy Daza, como Emilio Losada, con grandes camaradas. En el mes de junio, en enero, estuve en La Habana, en el evento junto con la Internacional Progresista, y por supuesto que estuve en marzo en Venezuela, en el 10º aniversario de la Sierra de Hugo Chávez. Idén több rendezvényen is részt vett, Havannában is volt idén januárban, majd Venezuelában is júliusban. Több elvtárssal találkozott ezeken a rendezvényeken, és így az európai baloldal képviselőjeként igyekszik is a kapcsolatot tartani. Y hace apenas una semana que he vuelto de Ecuador, de la observación internacional lamentable que he vivido allí como miembro del Partido de la Izquierda Europea, con asesinato de un candidato y con mucho miedo, pero había que estar ahí, y ahí estuvo el Partido de la Izquierda Europea. Ahí estuvimos. Éramos prácticamente los únicos europeos que estábamos.
kérdések, tehát eljött haza Ecuadorból, ahol valószínűleg tudják, hogy mi történt, tehát ugye az egyik jelöltet meggyilkolták. Kicsit félelemmel voltak az országban, de egyetlen európai képviselőként vagy a párt színeiben azért megjelentek, mert úgy gondolták, hogy fontos ilyenkor támogatni az elvtársakat. Ismerik az ügyet, biztos. La situación de América Latina ya sabéis que es compleja y del Caribe, porque ha habido éxitos electorales como el de Perú, que luego sabemos cómo han acabado. Guatemala parece que las cosas se solucionan, pero los ataques a Colombia, el tema incluso de México, está muy complejo y luego haré dos frases sobre Cuba y Venezuela. Tudjuk azt nagyon jól, hogy Latin-Amerika egy komplex terület, tehát lehet itt említeni Guatemalát, Peruban, hogy mi történt például, mexikói választásokat is akár, és ha már itt vagyunk, akkor a kubai és a venezuelai példát is. Tehát mindegyik egy külön történet. Como se ha dicho, los bloqueos, las sanciones, Cuba como país terrorista, lo que vamos a hacer es en el mes de noviembre, 15, 16 y 17, en Bruselas, un tribunal internacional contra el bloqueo, en este caso a Cuba, pero lo haremos extensivo evidentemente a otros países, pero es central el tema también de que sea declarado un país terrorista, cosa que otros no lo son. Igen, ez a helyzet, hogy ugye Kuba fenn van a terrorizmus támogató országok listáján, tehát ez egy olyan tett, ami ellen egyértelműen fel kell lépni, és ugye az ENSZ-ben ezt meg is fogjuk tenni a november hónapban. Mindenképpen kiállunk Kuba mellett, természetesen más országokat is érint ugye ez az USA általi fenyegetettség, de talán Kubát kell kiemelni inkább. Bueno, hemos participado como Partido de la Izquierda Europea en el referéndum de la Constitución de Chile, en la toma de posesión de Petro, junto con la espada de Bolívar y el rey de España haciendo el ridículo. Tradúcelo como puedas, Nora, me da igual. Trabajamos constantemente con Cuba, 1 de mayo, Guantánamo, jóvenes, aniversario de la Federación Cubana de Mujeres, en todo, siempre presentes. Tehát igazából arra hívják fel a figyelmet, hogy ezekre az ügyekre, nemzetközi ügyekre, amikről valószínűleg hallottak, de lehet, hogy nem pontosan mentek ugye az információk, ezzel tisztában kell lenni, tehát figyelni kell az ügyekre, jó? Ugye itt említett pár esetet, de mondjuk ami minket ugye főleg érint, ugye a Guantánamo ügyet, például kubai fiatalok helyzete. Kérem, hogy figyeljenek ezekre és figyeljenek a sajtóra is, ami ezeket közreadja. Y con Venezuela, con el Instituto Simón Bolívar, con las feministas, con Tania, con la Universidad Internacional, con Iván Gil, con Jorge Arreaza, con el tema de las comunas y con todo lo que es el poder popular. Ahí estamos siempre, el Partido de la Izquierda Europea, en primera línea con las consecuencias que tiene para nosotros y para mi pasaporte también, que me crea algunos problemas en algunos países ya para entrar. Az európai baloldal képviselőjeként nagyon sok problémát látott már testközelből, tehát ezekre is fel szeretnék hívni a figyelmet. Kiemelte ugye Venezuelában egy-két esetet, ugye a feministák fellépését. Kérem, hogy figyeljék ezeket az eseményeket, kiemeltem. Y para terminar, porque sé que los señores embajadores lo comprendo perfectamente, tienen muchas más actividades, sin señalar que la reunión de los BRICS ha sido fundamental y que ahí, yo no sé si llamar mundo multipolar o pluripolar, es una discusión importante, pero esa reunión de los BRICS ha marcado un antes y un después. Tudja nagyon jól, hogy a nagykövet uraknak egyéb teendőik is vannak már, úgyhogy lassan befejezi akkor az előadását.
Fel szeretnénk hívni a figyelmet a legutóbbi BRICS találkozóra. Nagyon fontos döntések születtek, nagyon fontos, hogy ezek a találkozók továbbra is meglegyenek, és az ott említett ugye multipoláris vagy több oldalú, több síkú világ, ugye ennek a kérdésére egy külön előadást lehetne tartani. Y ha sido importante no solamente para dejar claro que hay que romper los bloqueos, sino porque hay que revisar los organismos internacionales, empezando por la ONU. És nem csak arról van szó egyébként, hogy az embargókat meg kell szüntetni teljesen, hanem meg kell nézni azokat a szervezeteket, akik ezzel foglalkoznak, meg kell nézni a következményeket, és természetesen az ENSZ-nek itt úgy szerepe van. Y ahí sí que se puede ayudar para la paz. Y termino. El día 21 de septiembre es el Día Internacional de la Paz. Estamos trabajando con el ICAP, estamos trabajando con el compañero Roy Daza, estamos trabajando con el Foro de Sao Paulo para hacer iniciativas de que ese día no pase desapercibido. Szeptember 21-e a Békevilágnapja. Erre kérem emlékezzünk, ő is együtt fog dolgozni brazil kollégákkal, több munkatársal a világból, és tényleg erre a napra próbáljuk meg azt, hogy vége legyen a háborúskodásnak, és legyen béke. La derecha y la extrema derecha ocupan las calles, cogen el discurso de la izquierda sobre la libertad y sobre los derechos y sobre muchas cosas. Va siendo hora de que nosotros y nosotras ocupemos las calles, que las tenemos un poquito abandonadas. En líneas generales, la izquierda. Tenemos que reflexionar mucho en eso. Azon gondolkodtam nagyon sok ideig, hogy a jobb oldal, a szélső jobb oldal tömegeket tud megmozgatni és az utcára vinni. A mi tömegeink hol vannak? Menos discursos y más lucha. Gracias. Tehát, hogy a beszélgetésen túl harcolni is kell. Köszönjük szépen az előadást. Kérdés? Nekem a venezuelai nagykövet úrhoz lenne kérdése. Ha jól tudom, Venezuela írásba is beadta a kérelmét, hogy csatlakozni akar a BRICS-hez. Ez mikorra várható és milyen előnyöket vár tőle? Sí tenemos toda la intención de participar en los BRICS, ya hemos hecho nuestra solicitud de manera formal. Hát nagyon szeretnénk is részt venni a BRICS találkozóban, már oda is adtuk a formális kérelmüket. Y tenemos extraordinarias relaciones con todos los países que forman parte del BRIC y esperamos que más temprano que tarde podamos ser miembros plenos de esta organización que hoy en día ocupa un lugar importante en el mundo desde el punto de vista económico y político. Hát, hogy mi tudjuk, hogy jó kapcsolatunkban állunk a BRICS tagállamokkal, és hát reméljük, hogy hamarabb, mint később is legyünk tagállamok a BRICS-ben. Y le voy a pedir gentilmente a la dirección del Partido Obrero que organicemos otro conversatorio, porque realmente quisiéramos seguir conversando con ustedes, pero tenemos otra actividad. Pero de verdad que quisiéramos tener la oportunidad de tener otro conversatorio. Hát
a munkaspártnak arra hívjuk a figyelmüket, hogy majd szeretnénk a jövőben egy másik beszélgetést, mert sajnos most el kell indulnunk. De köszönjük szépen nagyon a meghívást. Nagyon szépen köszönjük nagykövet úrnak, természetesen Kuba és Venezuela követtek a jelenlétet, megértjük az idő szorítását, és természetesen fogunk szervezni újabb és újabb fórumokat. Még egyszer óriási köszönet és szolidaritás a küzdelmükhöz, és egyben szeretném, hogy a szeptember 11-e Salvador Allende halálának 50. évfordulója együtt összekössön minket abban a harcban, amelyet a szocializmusért a világ minden országában folytatunk. Sok sikert kívánok!